Na, sziasztok császok, én a 2 Gamebox időkben, és ebben a időben elhoztam a Campus nevezető játékot Eriktől. Tudom, hogy ide már nem volt videó, de az azért, hogy tudjátok, iskola van, meg minden. Meg lassan itt van a téli szüneteske. Szóval, ja, már csak kisikerek kibírni az iskolából, után pedig már nagyon sok videót fogok kirakni. Elég sok videót tervezek, meg minden. Szóval, ja. Ezt a játékot úgy találtam, kérem szépen, hogy szépen így beírtam, hogy itt sem, hogy szépen, vagy itt állni kereskedtem valami jó kis ilyen, kerestem, hogy egy jó ilyen karácsonyi játékot tudok játszani, és mikor már kezdtem így lejjebb menni, valahol ellefelé volt, akkor ez a kampuszos játék így a szemembe jött, de ezt most nem tudom, nem mindegy. Itt van! Ja, itt láttam, hogy van ez a kampuszos játék, és ezt azért akartam kipolpálni, mert ha jobban megnézitek, ez itt olyan, hogy Unity Skybox. Na, én azért vagyok itt, hogy most ezt a játékon is leszóljam, leszígyam, még én nem csináltam semmi játékot, szóval semmi jogom nincsen más játékot is szídni, de gondoltam meglesem a Unity Skyboxos. Na, elég remélem kukkoltál. Um, van ez a játékon hang egyáltalán? Nem, az a játékon nincs semmilyen hang. Ez fasza. Mi a fa... Ez milyen neven van? Majd, hogyha valaki csinálja, majd ezt vagy lefordítom videó után Google fordítóval, de... Mi ez? Hogy több játék? És ezzel most mit kezdjek? Nem, oké, jöjjek ki. Ojoj! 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 Hello Santa, vagy Krampus, vagy nem tudom te ki vagy. Te most gondolom engem bántani akarsz. Ezt kell csinálni, ezt kell gyűjtem ajándékokat? Gondolom, jó, nincsen... Jó! Nincsen hitbox. Nincsen hitboxunk. Ezen van, ezen sincsen, ezen semmi nincsen hitbox, minek az igazából. Jó, így elég gyorsan meg lesznek ajándékok. Ezekbe be tudok venni? Nem tudok belemenni, jaj. Persze ajándéknak viszont van hitbox. Ja, azért majd visszamegyek később. Hol vannak ezek a ajándékok, viszont azt szeretném én megtudni. Egész játék game jam-re készül, szóval gondolom, nem, gondolom azért ilyen kicsit minimistább ez a játék. De ja. Ja, hogy észre kell nem jó jövök. Azt hittem elve kell felvenni ezeket. És sokat biztosabb, hogy szó se ebbe a játékból. Itt van valami, nem jó. Hello, bejössz? Nem vicces. Egész szerintem ezt a sétás animációban valahol láttam. De hogy hol pontos azt hittem, nem tudom megmondani. Ott van még egy ajándék. Jó. Oh. Ott láttam valamit, nem mindegy. Itt esetleg valahol ott van egy ajándék, jó. És még arra fel vissza kell mennem. Te tudok valamit csinálni? Nem. Biztosan fel tudnám őt borítani, nem mindegy. Na és akkor jól emlékszem, valamelyre még arra fel nem vettem fel egy ajándékot. Viszont itt remélek, hogy a mod a házban nincsen egy ajándék még egy, és most eléggé nehézkés lenne oda visszamennem, úgyhogy a Campus bácsi eléggé hát itt van. Majd miután befejeztem ezt, miután kivittük ezt a játékot, majd megnézem, melyiket lehet egy tasni a világban, az eléggé biztos lenne. Ajándék. Most van, nincsen ennek endingje. Követ még? Nem követ még, oké. Most nekem van, nincsen endingje. Vagy még van valami ajándék, hogy nem vettem észre. Nem, itt nincs ajándék, akkor hol van? Jaj. Ez persze jelenték mi? Hogy pont nem vettem észre, de jó lesz majd nekem most levenni, mikor itt van pontosan a kampusz. Leadtam a kampuszt. Hol van a kampusz? Eltűnt a kampusz. Jó, de hogyha itt nincs ajándék, akkor hol?
Esetleg a fák mögött lenne egy ajándék, na? Az egyetlen, ahol nem néztem be, nem, ott nincsen. Akkor hol lenne? Valahol ide bent? A Krampus az hol van? Jó, ott vagy. Hát akkor most a kampusba menni, de már. Kicsit emlékelgetem a kampusz, gyere kampusz ellébb. Gyere. Gyere. Van valahol, lehet, hogy itt innen látom, hogy van ajándék egyébként. Nem, én nem látom, ja. De akkor hol lehet a utolsó? Ó, az ott egy ajándék. Az lehet, hogy egy ajándék. De egy kis elég kampusz. Most lehet, hogy meg fogsz engem hallani. Most lehet, hogy életem egyik legnagyobb hibáját fogom elkövetni, de... Na, ide bent. Ott van. Ezt nem azt hiszem. Ó, igen, pont hogy ajándék, mert spannoltunk egyébként, észrevettem most már, jó. Ja, most ha végignéztem újra a házat, hogy biztos vagyok most már, ja. De tudok egy a világból? Nem. Nem tudok leesni. Na várj, kicsit kijebb futok, akkor talán ki lehet esni. Hát jó van, akkor gyere a campus, megvárlak azért, hogy mit tudom én miért. Gyere! Igen. Na jó van, akkor ez idős ennél lett volna. Ez a játék őszinte eszek, nem tudom milyen volt, mondjuk Game Channel készítve, ja? Hogy idegesítő volt megtalálni utolsó ajándékot, mikor légy volt a pofámban. Pontosan igen. Szóval, ja, akkor ez idős ennél lett volna. Én a kettő voltam. Ha tetszett, akkor fel és nyomjatok egy lájkot. Sziasztok! Hey, hogyha tetszett ez a videó és szeretnél hasonló tartalmat látni, akkor menj a csatornára a leírásban, mert arra már sokkal több videót laktam ki.